Ebben a videóban a 2025-ös ZT újdonságok közül a 3:1-ben Ercel szériát szeretném nektek bemutatni, ami áll egy kabátból, illetve áll egy hosszú nadrágból. Erről a termékről annyit kell tudni, hogy igazából ezzel a 3M-es tinszulét anyagból készült, ami egy prémium kategóriás hőszigetelő anyag, tehát a belső része nem tollal van töltve, hanem ezzel a nagyon komoly minőségű hőszigetelő anyaggal, ezáltal brutálisan meleg terméket kaptunk, vagyis kaptak ugye a gyártás során, viszont magának a terméknek a súlya az iszonyatosan könnyű. Tehát amikor felveszi az ember, akkor olyan szinte, mintha nem is lenne rajta plusz réteg, plusz külső réteg, mert annyira könnyű maga az egész anyag, hogy tényleg brutálisan kényelmes, viszont mellette ugye nagyon meleg maga a termék. Ugye miért is 3:1-ben ez a kabát? Azért 3:1-ben, ugyanis ezt kabátként is lehet használni, viszont hogyha azt szeretnénk, mert mondjuk jobb lett az időjárási körülmény, akkor két oldalt, ugye az új részét, mind a két oldalt le tudjuk cipzározni. Ettől nem kell félni, hogy cipzározható úgymond ez a rész, mert jó minőségű cipzárral van ellátva, tehát könnyen fel fogjuk tudni rakni, illetve le is fogjuk tudni venni, hogyha szeretnénk ezt a két oldalsó karrészt, illetve lehet még pluszban ugye a felső kapucni részt is fel, illetve lecipzározni. Ez ugye igazából azért is jött létre így, mert egy nagyon kompakt és nagyon sokszínű használatra tervezték ezt a terméket, tehát tényleg kabátnak is lehet használni, mellénynek is lehet használni, illetve a kapucnit is fel le tudjuk venni. Úgyhogy tényleg egy nagyon kompakt termék. Ami még mellette szól, hogy ugye az anyaghasználat miatt nagyon pici részre össze lehet csukni, tehát hogyha esetleg egy pici hátizsákkal szeretnénk elmenni horgászni, vagy tényleg nagyon kompaktra szeretnénk megcsinálni a felszerelésünket, és nem szeretnénk egy nagy táskával szaladgálni, ami tele van ruhával, akkor ez a termék nagyon megfelel ennek a kritériumnak úgymond, mert brutálisan picike helyre össze lehet nyomni, mert ki tudjuk belőle nyomni a levegőt. Tehát ez egy nagyon jó termék, illetve még ami mellette szól, hogy vízálló külső réteget kapott, ami azt jelenti, hogy esetleg a hosszabb horgászatoknál, vagy egy rövidebb horgászatnál, ha elkap minket az eső, vagy egy pár órás esővel állunk szembe, akkor nem kell külön esőálló kabátot vinnünk magunkkal, hanem ezt a terméket elég, hogyha berakjuk a táskánkba, és elővesszük, mert nem fog átázni. A kabát részéről igazából elmondtam minden fontos információt. A nadrágja most sajnos nincsen nekünk készleten, azt nem tudom így élőben megmutatni nektek, de ugyanezt az anyaghasználatot kapta az a nadrág, és ugyanezt a színkombinációt, ugye ezt a kamomintás és zöld színkombinációt. Hogyha elnyerte a tetszéseteket ez a termék, akkor nézzétek meg a www.kingofcar.hu oldalán, ahol meg is tudjátok őket rendelni. Amennyiben pedig szeretnétek megtekinteni élőbe, akkor gyertek el hozzánk Galgagyörkre, a King of Cart-nak az üzletébe.